sziasztok, én vagyok. Az előtt feltöltöttem a videót, és ott benne van a kicsit, de mindjárt elmutatom teljes valóságába, csak rá kell fókuszolni a kis kamerának, ami nem igazán tök forró. Jenny, állj már meg! De hátra jövök a dzsungelbe. Azért. Na mindegy, nem mutatom, hogy itt van egy ilyen kicsit. Mert ők is hát, hogy jó. De már voltam százszor. De Jenny, Jogi, nem elment a kicsit. Ezt is szerintem ma már láthatjátok. Jenny, innen már nem tudsz menekülni. Ők kutyusok. És ha valaki kérdezi, hogy mi a fajta, disznó. És amit el tudsz képzelni. Ez az a csúszda. És akik tudják, hogy mi történt a könyökömmel, az hát láthatják most ebben a videóban. Igen, itt van ezeket a fehér foltok. Júj, de gyorsan mentünk. Igen, a kutyám visszakött csúszázni. Még kettőt megyünk, és kb. Nem megyünk hintázni. Az előbb a hintázásra mutattam párat, de hogy ilyen igazából a hintám. Láttuk belőle valamit, mert én nem. Úgy néz ki. Csak fölhúzható. Itt tudtam hintázni. Ha halljátok, hogy valaki összekreni egyet az emberrel. És úgy hitettem, valaki tudja, már valaki nem. És hát ennyi lett volna a videó. Szervusztok!